Emlékszel még, hogy 15 éve mennyire pörgött az üzlet? Kiraktad az árut, és már is vették, mint a cukrot. Aztán az ezredfordulón valami megváltozott. Terjedtek a multik, és az internet berobbant az életünkbe. Pár év alatt az internetes honlap kötelezővé vált a cégek körében is. Mi pedig rászoktunk, hogy mindent az interneten keresünk. 2007-ben még dübörgött a gazdaság. Volt egy névjegyszerű honlapod, és már dőltek is a megrendelők. Viszont 2008-ban megtörtént az, amire senki sem számított. Kitört a gazdasági válság. Épp hogy kiheverted az első sokkot, már is mentened kellett, ami még menthető, hogy képes legyél a túlélésre. Idén hagyod veszni a vállalkozásod, vagy új bevételi lehetőségeket keresel? Üdvözöllek a Tárhelyi Vállalkozóknak csapata nevében! A 2008-as év nagy változásokat hozott a cégek és az emberek életében. És ezt a mi ügyfeleink is érezték. Sokan kérdezgették, hogy nekünk hogy megy, és honnan szerezzük az ügyfeleinket mostanában. A válasz minden esetben ugyanaz volt. A weboldalunkról. Akár csak eddig. Te mit gondolsz? Mit csinálunk mi másképp, mint ügyfeleink? Mi webfejlesztő cégként követjük és alkalmazzuk azokat a bevált internetes trendeket és fogásokat, amelyekről ügyfeleink nagy része még nem is hallott. A válság a cégek elé gördített két nagy problémát. Az első probléma. Az eddig bevált módszerek már nem működnek. Szükség van egy átgondolt online stratégiára, és meg is kell valósítani azt. A második probléma. A szomszéd gyerek ezt már nem tudja megcsinálni. Ehhez szakértelem és nem kevés kezdőtőke szükséges. De mi addig gondolkodtunk, amíg meg nem találtuk a megoldást ezekre a súlyos problémákra. Neked is működő ötletekre van szükséged, hogy a munkádba fektetett energiád többszörösen megtérüljön. Ezért készítettünk ügyfeleink számára egy online tanfolyamot, amelyben megmutatjuk, hogyan lehet ügyfeleket szerezni, és bemutatunk 7 módszert, amivel több profitot tudsz termelni honlapoddal. Erre itt tudsz feliratkozni. Szeretnéd profin kivitelezni? Összecsomagoltuk a szolgáltatásainkat, az online stratégiától a honlap elkészítéséig, és mindezért csak havidíjat kérünk. Erről bővebben a szolgáltatások oldalon olvashatsz. Az online tanfolyam teljesen ingyenes, és bármikor leiratkozhatsz róla, ha nem vagy elégedett vele. Most már csak rajtad múlik.